Hát azt nem tudom. Szeretném még mondani valamit? Utolsó lehetőség. Nem, akkor... Ide bemegyek valahova. Csak ne nekem, gyere! Valaki más is. Na, lesz még? Ide kell jó gumi. Hát. Az a baj, hogy pont neki nem látszódik. Franza megcsinálja az ötöt. Egymás után számít, hogy mi vagy. Hm? Hát azt mondtam, hogy ötöt megcsinálja, én is följövök. Aztán megvan. Nézd csak mag! Várjál! Ennél tovább nem megy. Biztonságos helyet kell keresni. Olyan nincs. Olyan nincs? Ah, így jó. Mindig tör főfelé. Jön. Na, eddig lehet jönni. Eddig én is följövök. Onnan kell a gumi. De itt volt az a gödör, nem? Egészen betemettem. Na jó, most döntöttem ki hova. Na baszki, most felfelé vagy lefelé? Lefelé. Emlékszel lefele főfelére mi? Vagy nem? Táborfalva? Megvan? Na, úgy lett volna főfele. Nem is volt olyan vicces. Hát. De úgy jobb menni táborfalván, nem? Sokkal nagyobb, tehát ott nincs ilyen gyorsan vége a dombnak. Az én a parton végétől 2 méterre, aztán se előre, se hátra. Elmondom, visszaengedtem ezt, csak elkezdtem csúszni a homokostól. Dórnek egy fának. Segédalván, bírod fogni. Kormány egyenesbe.
Most már van olyan nyom, hogy most te is bebírsz jönni. Ja, már jó, erre jött. Vagy itt is mentél. Én nem tudom. Most már csak gáz kell húzni, az fölmegy. Olyan nyomvájú. De igen. Még egyszer. Hozzá akarsz úrni? Hm? Még egyszer hozzá akarsz úrni? Másfél méter? Nem másfél méter, rohadt élet. Elfogy a gumi. Lecsaptalak? Nem. Már nézd, hogy hova pics elugorjak. Ja, látom, hogy most. Azt a rohadt életbe, a nyakam is. Most már. Ez kellemes lesz. Még már láttam, itt elsővel testre is inkább elkapar. Elsővel testre is elkapar inkább. Ugye nézzél már. Ezt nézem. Ott van a gyökér. Norbert, szerintem sebességben vagy. Ezt tudom. Jó? Segíts! Nem! Jól nézem! Hány kiló? Még van a 120. Van az több is. Jó vagy, Norbi? Este egy edzés vagy valami? Mit? Este egy edzés. Majd kézre. A benzinszint? Leguruláshoz nem kő. Arra nem megy. Jó? Ja, azt próbálja? Na nem kell ekkora lenni, vesz.